Sziasztok! Itt az új készlet. Hát, gyönyörű szép kupac került elém, ugye? És hogy mi rejlik benne? Már is megmutatom. Tadám! 2 jó vastag útmutató, egy 7500 darabos készlet, ami az Arkham Elmegyógyintézetet fogja ábrázolni, és ez egy moduláris készlet lesz, a Barbie-től kaptam egyébként, úgyhogy ez lesz az eddigi legnagyobb elemszámú készletem. Fú, legalább 2 vagy 3 videót fel fog ölelni. Kimondott unboxing rész ebbe a videóban nem lesz, ugyanis hát ez az unboxing, rengeteg zacskó, de legalább ahogy látom számozott. A 2 útmutatót azt lehet, hogy azért meg fogom majd mutatni, bár igazából, hoppá, mit láttak szemeim? Matricaív? Aha, van benne matricaív. Madhouse, karantén. Hát minden, ami egy jópofa elmegyógyintézethez kell. Szóval az útmutatóba azért belenézzünk, mindjárt, utána pedig jönnek a fázisok. Fogalmam sincs, hogy ebben a videóban meddig jutok el, azt se tudom, hogy van felbontva. Még egyszer mondom, iszonyat nagy készlet, 7500 darab, úgyhogy majd haladok, ahogy haladok, lesz a videó végéig. Ameddig lesz, akkor majd azt valahogy elvágom, és akkor utána a következő videóba pedig folytatom. Zoli vagyok, ez itt az Összeraklak. Tartsatok velem! Csak az egyik útmutatóba fogunk belenézni szerintem, vagy maximum megnézzük, hogy a második hol ér véget. Az elején láthatjuk a kész moduláris épületünket, hát egy gyönyörű szép épület lesz, és találtam a csomagok elpakolása közben ilyen darabkákat. Ezek szerintem csillárok lesznek majd, úgyhogy valószínűleg világítás is lesz benne, tök jó. 7499 darab, itt van, hogy Architectural Series, 1-es könyv, van még 1-2 piktogram, a hátulján szinte semmi, csak kisebb méretben itt van maga a modell, és az útmutató elején semmi extra, rögtön elkezdjük a második oldalon az építést az 1-es zacskóval. Az első könyvnek mondom, mert ez nem füzet, 207. oldalon fejeződik be a 647. lépéssel. Kicsit pörgetem, szoktátok kérni részletesség miatt, hogy lássuk, hogy mennyire részletesen vannak a lépések megadva, de láthatjátok, hogy ez bizony kielégítően részletes. Csak nézzük meg azért a második könyvet, ahol a második oldalon folytatjuk a 648. lépéssel, és a legvége 200. oldal 1228. lépés. És ugye itt pakolja egymásra a modulokat. A 409. lépésnél épül meg az alja, 724-nél az első emelet, 1105-nél a második emelet, és a tető rész pedig az 1227. lépésre. Gyönyörű, szép, már csak kimondani is. Na, de kezdjük is. Remélem, hogy tök jó építés lesz, és én magam nem fogok belebolondulni. Elkészült az épület földszintje, hivatalosan az oldalakon Lunatic Hospital Fantasia nevet kapott a készlet, de ugye mindannyian tudjuk, hogy az Arkham Asylum, tehát az Arkham Elmegyógyintézet az, amit megkapunk itt magunk előtt. Pontosabban egyfajta elképzelés róla. Ez az épület, ha valaki esetleg nem tudná, a DC univerzumban van jelen, és például itt töltötték minden napjaikat Batmannek az ellenlábasai is. Egyfajta börtönként és pszichiátriai otthonként, bentlakásos intézményként is funkcionál, vagy ugye szimplán nevezzük elmegyógyintézetnek, őrültek házának. Van olyan képregény egyébként, ahol Arkham Hospital a neve, mint kórház, de ez inkább elmegyógyintézet. Nagyon masszív a földszint, az egész szekció 2 nagy baseplate-en nyugszik, de egész szépen összefogják a különféle elemek. Főleg az építés elején, amíg még lapos, addig előfordulhat, hogy az egész alja egy picit hajlik, de amint rákerülnek az elemek, akkor szépen kiegyenesedik az egész, úgyhogy ne ijedjen meg senki. Az építés egyáltalán nem repetitív, vannak olyan részek, ahol nagyon aprólékos és oda kell figyelni,
de nézzük már meg a különféle szekciókat, ugyanis már a földszinti rész is olyan, mintha egy különálló készletet néznénk. Rögtön a készlet elején ugye megkapjuk a kapu részt, amit lehet befele és kifele is nyitni, de befele érdemesebb, mert úgy teljesen ki lehet nyitni. Ha kifele nyitjuk, akkor itt a szobornak a szárnyaiba hamarabb beakad, van 2 figyelmeztető jelzés rajta, két oldalán ugyanaz az oszlop, az egész épületet ez a szürkés látványvilág jellemzi, ezen az oszlopon kapunk lámpát, különféle tüskés elemeket, van egy kamera, ami a kapubejárót figyeli, ez az egész talapzat rész, ez tök jó. Egyébként érdekes módon én képeken úgy láttam, mintha még ide lenne pattintva egy figura rész, egyfajta halálangyalaként. Hát kíváncsi vagyok, hogy helyet kap-e majd. Ha már itt vagyunk, nézzük már meg a főbejáratot is, aminek a két oldalán van szintén egy-egy lámpás, ezt is figyeli egy kamera, felül a Madhouse felirat, aminek a jobb oldala egy picit feljebb van csúszva, ez 2 printelt elem, hát ezt nem én rontottam el. A nagy bejárati ajtón láthattok egy pici hibát, ez az egyedüli igazán hiba, amit eddig fel tudok róni a készlettek. Szintén printelt az a 4 darab 2x4-es csempe, de mind a 4 ugyanúgy van printelve. Kettőnek különféleképpen kellene lennie, így ha szembe egymás mellé rakom őket, akkor kicsit el van csúszva a mintázat. Hát sajnálom, mert egy picit ront az összképen. Ha meg akarjuk nézni az épület oldalát, végig a kerítésen, olyan, minthogyha hát szöges drótszerű elemek lennének, nem tudom, hogy azt akarja szimbolizálni, de valószínűleg ezek olyan részek, ahol nem tudnak a rabok kimászni. Na hát ebből kellett legtöbbet felpakolni. Van olyan rész a kerítésen, ahol kapunk szintén figyelmeztető jelzést, valamint az épületen több oldalon is láthatunk növényeket, amik már benövik a falakat. Nézzük már meg a hátulját, ha már most elindultam. Arra sok látnivalónk nincs, de berácsozott ablakokat találunk, itt a recepciónak a hátoldala, ez van kicsit mívesebben megcsinálva. Azt láthatjátok, hogy nagyon szépek az elemek. Nincsenek összecsikargatva, szépen összepattannak, nincsenek közöttük úgy hatalmas rések se. A másik oldala a készletnek hasonlóképpen néz ki, úgyhogy talán a legmonotonabb része ennek a külső kerítés résznek a megépítése volt, mert ez a rész, meg a másik rész, az lényegében ugyanaz, csak egymással szembe fordítva. Igyekszek majd bizonyos részeket több szemszögből is megmutatni, hogy jobban láthassuk, úgyhogy ha bejövünk a főbejáraton, ami befelé nyílik, akkor egy kis előtérbe jutunk, ahonnan 2 oldalt lépcső vezet fel a majdani első emeletre, és itt van szembe a felvételi pult. Ezen a pulton találunk egy-két prospektust magáról az elmegyógyintézetről, ez egy regisztrációs űrlap lenne, van egy pohárkánk, valamint számítógépünk, billentyűzet, 2 monitor. Ezek például matricázott elemek, olyan 50-50%-ban van a printelt és a matricás elemeknek a száma, és felül még van egy kivetítő, legalábbis én annak nézném front desk felirattal. És a 2 oldalnak az egyik része hasonlóképpen van megcsinálva, a másik része pedig teljesen különbözik. Mindkét oldalon kapunk egy cella blokkot 2-2 cellával. Ezek a cellák úgy vannak kialakítva, hogy az ajtó részét azt el lehet húzni, és ha elhúztuk, akkor feltárul a cella belseje, amiben van WC, valamint van egy kis prics párnával, és ezbe a 2 ágyba egyébként kellett egy-egy kis bicskát, kést is elhelyezni, hát ilyen kis easter egg-ként. És a cellának az ajtaján, a rácsozatán mindkettőnek van egy kis tábla, hogy kilakja a cellát, és ott van maga a számzár, ahol be kell ütni a kódot, hogy kinyíljon. Ez a kis helység, amiben ezen a fémdetektoros részen jutunk át, ezt majd megmutatom más szemszögből is. Ez az őröknek a pihenő helysége, itt van egy kis ülőrész, egy walkie-talkie, vízadagológép, telefon, egy kis szekrényke, 2 darab pohárral. Ugye itt is van egy kamera, ami figyeli a környéket. Csak felülről is megmutatom, hogy betekintést nyerhessetek a cellákba, összvisz ennyi. És a másik szögből az őröknek a helysége, amiről beszéltem. Ugye ez a fémdetektoros rész, az előtérből lehet oda átsétálni, mindkét oldalán van egy Madhouse feliratos matrica, vannak rajta figyelmeztető lámpák, zöld és vörös, valószínűleg a zöld gyullad ki, hogyha nem észlel fémtárgyat, és a piros, hogyha igen. Ez egyébként kapott egy icipici mozgatható mechanikát is, ugyanis az a fekete rész belül, ez eltolható, elhúzható egyik oldalról a másikra, valamint szépen vissza. Ugye ez szimbolizálná azt, hogy át lehet kelni a helyiségen. A kamerát meg ne törjem le.
Bejárati ajtót is nézzük már meg akkor a másik oldalról. Van egy kis tűzoltókészülékünk, egész masszívan össze van fogatva ez a rész, és itt átjutunk a másik szekcióba. Itt szintén van 2 cella, ugyanazzal az elrendezéssel, csak más fogvatartottaknak a képei vannak rámatricázva, valamint van egy teljesen elkülönített részünk, ez az úgynevezett beszélő rész, ahova a fogvatartottakat vihetik be, hogy a családtagjaikkal kapcsolatot tartsanak, vagy egyéb személyekkel, akik felkeresik őket. Ez ügyesen meg van csinálva ez a rész, én ezt úgy képzelem el, hogy ebbe az üvegezett, izolált részbe kísérik be a hozzátartozókat, és itt hátulról vezetik be a fogvatartottakat. Nézzük már be ide is kicsit, mindkét oldal így épül fel, van 2 narancssárga szék, üvegablak középen, és 2 telefon. És itt van maga az üvegajtós rész, ami ugye kifele nyitható. Ez a cella ajtó meg folyton ki akar nyitni, na, onnan biztos megszökik mindig a rab. És még ott is van egy picike kamera, ami nem tudom, hogy pontosan mit figyel, érdekes, ugyanis akárhogy állítom, a lépcsőnek az oldalát nézi. Én még 1-2 dolgot megemlítenék a készlettel kapcsolatban, ha megengeditek. Az egyik, hogy maguk az üvegezett elemek, tehát mind az ablakok, mind ezek a biztonsági üvegrészek, valamint ugye a fémdetektoros rész oldala is, ezek szerintem lehetnének egy kicsit jobb minőségű műanyag elemek is. Néha nagyon-nagyon piszkosan hatnak, bár vehetjük úgy is, hogy ebbe az elmegyógyintézetben nem gyakran takarítanak. Tudjuk, hogy sokszor maguk a őrök, akik itt dolgoztak és korruptak, vagy legalább annyira romlottak voltak, mint a fogvatartottak. A másik, amit még megjegyeznék, az a fehér elemek fehérsége. Ezek is inkább piszkos fehérek, nem olyan tisztán élesen fehérek, mint amihez hozzá vagyok szokva. Talán a Guan készletnél volt még ugyanilyen. Nem túl zavaró, meg nincs is annyi fehér elem, lehet a videó nem is adja át úgy, de egy halvány árnyalattal picit más milyenek, nem olyan szép fehérek. Valamint még itt láttok egy olyan részt, ahol látszódik 6 stud, meg itt is, ugyanis volt 2 darab 1x6-os szürke csempeelem, mint ezek itt, amik oldalra meg voltak hajolva, valószínűleg gyártási hiba, úgyhogy ezeket ide nem raktam be így párban. Valószínűleg nem fognak problémát jelenteni, ugyanis erre rájön a második szint. És érdekes megoldás, hogy moduláris épületeknél én ahhoz szoktam hozzá, hogy mindig vannak a sarkokon egy-egy szabadon hagyott elemek, amire rá kell pattintani a felső szintet. Úgy látom, itt nem így lesz, hanem azért vannak ezek az oszlopok megmagasítva, és ezekkel a tetőszerű elemekkel körberakva, hogyha rárakom a második szintet, nem tud majd oldalra kimozogni miattuk. Ez egy tök ötletes, tök jó megoldás. De igazán hatalmas negatívumot a készlettel kapcsolatban én eddig nem tudok felhozni, iszonyat élvezetes projekt. Sokat gondolkoztam azon, hogy hány videóból is álljon majd ez a projekt, hol legyen ennek a bemutatónak a vége. Nos, az elsőre még most sem tudom megadni a választ, de az biztos, hogy ennek a videónak itt lesz most vége. Úgy gondoltam, hogy a földszint befejezése az tökéletes zárópontja lehet ennek a bemutatónak. Hatalmas projekt, és mivel ugye nem tudok vele foglalkozni csak esténként általánosságban, plusz még ugye mellette a szerkesztési dolgok, ezért nem úgy haladok vele, mint hogyha főállásban egész nap pakolásznám össze. Ez már így is majdnem kitesz egy egész készletet, szerintem olyan 2500 darabon már túl lehetek, ugyanis a 409. lépésnél járok, olyan 1/3 az egész építésnek már megvan. Remélhetőleg nem is kell majd sokat várni a következő videóra. Ha tetszett ez a kis részbemutató, akkor iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok rá egy lájkot. A videó leírásában megtaláljátok a szokásos linkeket készlethez, Barwirhez, hozzám Facebookhoz, Facebook csoporthoz. Ott is már most elég sokan vagyunk, és elég aktívak is az emberek, úgyhogy csatlakozzatok. Én pedig építem tovább az őrültek házát, és remélhetőleg fodrászhoz is eljutok hamarosan, különben már kinézetre is lassan úgy fogok kinézni, mint aki beköltözhet, és remélhetőleg pár napon belül hozom is a második videót, az viszont tuti, hogy nem az utolsó lesz. További szép napot nektek, addig vigyázzatok magatokra, és nehogy belebolonduljatok a hétköznapokba. Sziasztok!